nagyon jó kedvű kisfiú, egyet nem szeret, ha fotózzák. És csak ott mit csinálnak olyan sokan? Nem szeret. Most nézzem már. Meglátja a fényképezőgépet, és akkor elfordul. Kovács Ági fia Dominik nem kultiválja túlzottan, ha fotózzák, de a képeket amúgy annál nagyobb kedvel nézi vissza, ha elkészültek. Az olimpiai, világ és Európa bajnok úszónő csemetéje hintázás közben is inkább elfordult a kamera elől, amúgy is, ő az anyjára ütött, neki az úszás a játék. Inkább úszni szokott meg füldeni, mert nagyon-nagyon szereti a vizet, úgyhogy már kiskora óta rendszeresen járunk úgymond fürdőzni. Korán megfertőztem, de nem én, hanem a fürdőkád volt, mert kezdetek kezdetétől nem nagyon tudtuk esténként az esti fürdésből kiszedni a medencéből a fürdőkádból. Úgyhogy amikor ténylegesen elkezdtünk így wellnessezni, járni, hát nagyon-nagyon élvezt. Az Aquaworldben gyűlt össze néhány ismert ember és gyermekeik egy önfeledt délutánra. Stolbuci legkisebb lányát, Franciskát szinte lehetetlen volt eltávolítani a játékokról. Egy nagyon aktív kislány. Jár táncolni, jár tornázni. Most fejezte be az ovit, most felvették az iskolába. Ő hihetetlenül aktív, őt minden érdekli gyakorlatilag. Nagyon-nagyon mozgékony, úgyhogy inkább az a nehéz, hogy az ember egy picit nyugodtnak, hogy lenyugtassa, hogy egy picit nyugton maradjon a seggén, mert állandóan pörög, hál' Istennek. Lucából ugye táncművész lett, a Rebus most végzi majd el a gimnáziumot. Nem tudom, hogy a Franciskából mi lesz, de nagyon erős a feltűnési viszketegség benne, úgyhogy elképzelhető, hogy valami ilyesmi pályára kerül, mint én. Nem feltétlenül örülnék neki, de ha ezt adta a sors, ha így akarja ő Isten, akkor így lesz. Szóval figyeljük majd a jövőben. Franciska követi-e majd az apját a színészmesterségben? Kovács Ági szerint a legfontosabb dolga a szülőnek, hogy az óvodáskorú gyermekével megszerettesse a sportolást. Domi fia már fél éve úszik, és valószínűleg ez nem csak játék lesz neki a jövőben. Mire majd megtanítom, az a kitartás. Tehát az, hogyha viszont elkezdünk valamit, meg valamit kiválaszt, akkor azért azt nem hagyjuk abba egyik napról a másikra, hanem nem is azt mondom, hogy nagyon hosszú évekig, de azért... Igen, és úgy lehet azt gondolom az életben, a sportban és minden más területen sikereket elérni, hogyha az a ember nem adja föl egyik napról a másikra. A végére hagytuk vágóképnek Judit és a lányát, a 3 éves Maját, aki ugrással kötötte le az energiáját.